Sziasztok! Bevallom, ezzel a mai videóval egy régi vágyam teljesült. Történetesen az, hogy megpróbálok utána járni, hogy hogyan lehet megkülönböztetni Magyarországon a 4 leggyakoribb tölgyfafajt. És hát ugye ez azért is ütközött sokszor nehézségbe, mert nehéz olyan helyet találni, ahol egyszerre mind a 4 faj megtalálható. Hát most sem ez történt, hanem az őrségben voltam, ahol kocsánytalan, illetve kocsányos tölgyek voltak túlnyomó többségben, és arról szedtem egy-két ágvéget, és amikor megérkeztem, akkor olyan Balaton felvidéken lakom, ezért gyorsan felszaladtam itt a közeli erdőben, és gyorsan begyűjtöttem hozzá még a csertölgyet és a molyhos tölgyet. Tehát most ennek a 4 tölgyfa fajnak a megkülönböztető vagy a jellemző bélyegeit fogom sorra venni, illetve leginkább azt, ami számomra egyértelműen hozzásegít ahhoz, hogy beazonosítjuk a fajt. Hát annyit szeretnék még elmondani, hogy hát ugye én nem vagyok dendrológus, tehát szakkifejezésekben lehet, hogy bakizok, úgyhogy azt kérlek, nézzétek el nekem. Lényeg az, hogy hát szeretném nektek megmutatni, hogy én hogyan különböztetem meg ezt a 4 tölgyfafajt. Szóval mi is itt igazából a probléma? Hát bevallom őszintén, hogy hát nekem minden probléma volt. Ugye, hogyha megnézzünk egy ilyen tölgyfa levelet, hát igazából nekem mindegyik tölgyfa egyforma volt. Ráadásul ami problémát okozott, hogy azért voltak itt olyan, mondjuk úgy, hogy bélyegek, amik egy-két fajra jellemző volt. Például ugye szőrösek, vagy mondjuk ugye a molyhos tölgynek a levélfonákja, mikor még fiatal, akkor molyhos, ugye innen kapta a nevét, de az, hogy szőrös, vagy vannak rajta ilyen pici kis szőrök, azért az elmondható mondjuk a kocsányos tölgyre is. Tehát, hogy egy picikét, hogy úgy mondjam, olyan határozók voltak, amik számomra nem voltak olyan egyértelműek. Jó, tehát itt van ez a 4 darab ágvég. Azért látszik, hogy az ágvégek struktúrájában és levélformájában is azért különböznek egymástól. Bár megvallom őszintén, hogyha nincs az embernek viszonyítás alapja, akkor elég nehéz ezeket így megkülönböztetni egymástól. Erről is van szó. Ugye itt alul jobb oldalt van egy kocsánytalan tölgyünk, bal oldalt egy kocsányos tölgyünk, fent pedig van jobb oldalt egy csertölgyünk, bal oldalt pedig egy molyhos tölgyünk. Kezdem a kocsányos tölgyel, illetve a kocsánytalan tölgyel. Az első nyilvánvalóan jól látható különbség az, hogy a kocsányos tölgynek a magjai vagy magkezdeményei azok egy kocsányon ülnek, még a kocsánytalan tölgyön kocsánynak híre halva sincsen. A másik fontos az a levél, illetve a levélnek a formája. Ugye megkülönböztető bélyegként mondják azt, hogy ha megnézitek a kocsánytalan tölgynek a levélnyél, ami az ághoz vagy a hajtás kezdeményhez, hajtásvéghez kapcsolódik, az viszonylag hosszú, még egészen mélyen ülők, tehát próbálom így még beforgatni. Tehát itt látszik, hogy nagyon picike ez a nyél, a levélnyél, amin az ághoz kapcsolódik a levél. Nekem, bevallom őszintén, sokszor ez is problémát okozna, mit jelent az, hogy rövid, meg mit jelent az, hogy hosszú. Ezen kívül azonban hál' Istennek van még különbség. Az egyik legfontosabb különbség, hogy megnézitek, a levél eleje az teljesen síkban van a kocsánytalannál, a kocsányos tölgynél pedig visszapöndörödik. Itt jól látható. Tehát ahogy elkezdődne a levél a levélnyélen, van egy ilyen visszapöndörödés. Bármelyik levelet választom ki, látszik, hogy ott visszapöndörödött az is.
Ha ez sem lenne még elég, van még egy nagyon fontos különbség, az pedig, hogy a levél nyélhez, ha megnézitek, a kocsánytalannál ilyen vállakkal kapcsolódik. Tehát levélvállakkal kapcsolódik, még a kocsányos tölgynél úgynevezett fülcimpaszerűen kapcsolódási pont a levélhez, kicsi fülcimpák. Ott is lehet látni. Kis fülcimpa. Hogy elkezdődik a levél nyílhez kis fülcimpán keresztül kapcsolódik. Még itt nem látható ez a fülcimpa. Nézzük a csertölgyet és a molyhos tölgyet. Ugye elvileg ugye az van, hogy hasonlít, tehát nem elég csak azt mondani, hogy összehasonlítom a kocsánytalant és a kocsányos tölgyet, mert hogy egymáshoz képest is, tehát mind a négyet egymáshoz képest össze kell hasonlítanom. Ugye a csertölgy az talán kilóg, mert az leginkább különbözik mindegyiktől. Ugye a levél formáját tekintve is, mert nézzétek meg, nagyon hosszúkás a levele, még az összes többinek mondjuk, hogy inkább tojásdad alakú. Ez is tojásdad alakú, ez is tojásdad alakú. A mérete nem számít, tehát az, hogy most éppen ennek a kocsánytalan tölgynek ekkora a levele, a kocsányosnak ekkora, az nem megkülönböztető bélyeg. Viszont a csertölgynél egyértelmű, nagyon szépen látszik. Ugye a kocsánytalantól eleve meg tudom, vagy a kocsányostól eleve meg tudom különböztetni, mert nem fülcimpa a végződés. Ugye látszik, vagy nem fülcimpaszerűen kapcsolódik a levélnyelhez a levél. Ráadásul ugye a levelek fűrészes élőek. A másik nagyon fontos határozó bélyeg, hogyha lehajoltak a fa alá, ott biztosan lesz még tavalyról makk, és abból hátra maradt kupacs, amin szépen látszik, hogy nem pikkelyes, mint a többi mondjuk úgy, hogy nemes tölgyeké, hanem ilyen szőrös. Molyhos tölgy, ugye neki is pikkelyes a kupacsa, viszont ami megkülönböztet az összes többi háromtól, nagyon picike. Tehát ez a legkisebb. A levél, illetve a makk elhelyezkedése egy kicsikét számomra legalábbis hasonlít a kocsányos tölgyéhez, és látjátok, hogy a makk kezdemények itt is a kocsányos tölgyhöz hasonlóan ilyen picike kis nyeleken ülnek. Viszont ami különbség a kocsányos tölgyhöz, ha most így megnézitek, vagy odarakom, ugye az látható. Óriási nyél, nagyon picike nyél. És ami még megkülönbözteti, ugye maga a levél, tehát látjuk a levél alakját is, nézzétek meg. Itt szintén a levélnyélhez, nézzétek, látjátok, nem ilyen fülcimpa-szerűen kapcsolódik, a kocsányos tölgynél ugyanúgy megmaradt, illetve hát nyilván, mint az előbb is mondtam, olyan fülcimpa-szerűen. Plusz, még ha megfordítom, ugye itt van ez a visszapenderedés. Tehát most már biztonsággal meg tudjuk különböztetni a kocsányosat a molyhos tölgytől, habár mindegyiken egy kocsányszerű, kocsányon helyezkednek el a ott látható makk kezdemények, mégis meg lehet különböztetni őket. Nyilván a csertölgytől eleve meg tudom különböztetni, hiszen látom, hogy itt nem pikkelyes, itt meg pikkelyes ami mondjuk a csertölgyet megkülönböztetni a kocsánytalantól, tehát most így a két jobb oldalit, az nyilvánvalóan megint a levél, illetve hát megint csak a kupacs,
És gyakorlatilag bezárult a kör. Tehát mindegyikben azonosítható egy-egy tulajdonság, ami a többitől mondjuk úgy, hogy megkülönbözteti.